szabadna ide jönnöd. Igazán? Ezek szerint a férjem rád ruházta azt a jogot is, hogy megszab nekem, hogy hol legyek? Nem, nem úrnőm, de hogy ruházta? Akkor hallgass. Van valami a válladon. Várj, majd én letisztítom. Ne félj. Keményen dolgozol, és megvannak hozzá az izmaid. Mondták, hogy az árpa termés sokkal nagyobb, mint tavaly volt. Igen, úrnám. József az aranykező. A férjem vakon hiszi, hogy a te istened áll minden siker mögött. És hogy te vagy a kulcs mindenhez, amit valaha is akart. Isten segít neki a kedvemért. Rajtam is segítene, ha a barátod lennék. Kérlek, úrnőm, én is csak húsvérből vagyok, ne tedd próbára minden erőben. Mi az? Ellenkezni mersz vele? Ha az urat tudná, hogy miért, megérteni. Igazán? Az én hibám, hogy ide csaltál, és ki akartad használni a helyzetet. Ennél jobban ismer engem. Az én szavam. És egy rabszolga szava. József. Gyere. Hájj velem. Lehetetlen. Potifár rám bízta mindenét, amilyen csak van. Ha valakihez, hozzád nem nyúlhatok. Hogy árulhatnám el az ő bizalmát? Vérkezvén Isten ellen. Eljön az az idő. Megbántottalak, de... Te nem vagy mindennapi ember. Mi ez a sok rejtély, ami körülvesz? Honnan származol? Most ez a ház az otthonom. Mesélj nekem az apádról. Azt mondtad, uralkodó. Nagyon sok nyája, jószága van. Szolgái, földjei. Igen. Szóval hatalmas ember. Gondolod, hogy boldog a vagyonával? Nem hiszem, hogy a vagyona okozna örömet neki. De hát akkor micsoda? Gondolom, az, ha újra láthatna. A szabadulásod rajtam is múlik. Tudom. De, de mégsem tehetem. Sérteni Istent. Érzem, hogy kívánsz engem. Nézd meg, hogy reszketsz. Ugyanúgy kívánsz, mint én téged. Gyere, József. Hájj velem. Hagyj békén! Állj meg! Mit gondolsz, ki vagy te? Te szánalmas bolond! Hozzá mertél nyúlni az úrnődhöz? A férjem meg fog ölni ezért.